Mikor jönnek már, bazd meg? Nem tudom. Jönnek a németek! Jó! Nagyon akadnak! Jönnek! Visszatok! Gyertek! Ki? Jönnek! Hogy kinek raknak? Rakni! Mi van? Mi a faszom? Megsérül! Hagyjad! Hagyjad is! Még túlélni! Hagyjad is! Nincsen semmi valami, túlélheti! Most már nem fogja! Tehetségtelen paraszt! Úgy kellett. Tűnjünk a francba, már itt vannak! Menj! Ez így. Elkopták a német. Igen, németek. Már biztos német tudja. Igen. Főhadnagy. Menjünk, hagyjuk a picsába. Ez a... Igen, ezt a fölmenni. Nincs a fél, 30 volt. Élőttennek. Ez ott van, minek vitázunk ezen 30 évben volt. Szerencsét ember már egy különben is mindenki tudja. Különben is mindenki tudja, hogy csak a németek voltak, nem? Szerény Ignacek, jó ember. Az még. Nem volt rossz Nem volt ember. jó ember. Jó ember volt. Milyen jó idő van, fiú. Ja, piknik. Igen, menjünk. Zabáljunk egyet. Minden sár. Ez a Magyarország tiszta sár. Oroszországban legalább lenni hó. Jaj. Szerintem töltsük itt az éjszakát. Milyen királyanyag volt már? Ja. Ez a pista mit keresel? Faszolunk. Ja, tök Jó, király, de ja. rocsó. Mit keresel mindig nálad ez a pista? Igen, nagyon jó volt, nagyon király. Nagyon kussos, nagyon jó, nagyon. Hát, ez nagy vicc volt. Jaj, fogd el még egyszer. Jó volt. Király volt, mondjál el még egyszer. Hadd rögjünk egy... Fiúk, szerintem rohadt ideg van. Elég, igen. Szerintem... Szerintem valakinek el kéne menni fizipáért. De miért pont én? Na, hullás fizipáért! Meg gyenge vagy, jelentéktelen, és Megy, és nem érted a vicceinket. Igen, na menj. Menj. nem akarodj. Bazd meg, véres tűzifa. Mi volt ez? Egy sor. A kurva életbe. Vladimir, gyere, menjünk el a Volgába a kajáért. Menjünk. Gyere, Dancsó, Keressük. nézzük utána a fának. Ja. Jó, akkor én itt maradok, vigyázzak addig a kajára. Jánátás, vigyázzak. Janicsa. Elviszük a kedvenc csokimat, takarruglak. Na, most már mentek egy ide, és keresek, és ügyöznem is kell, szerintem bemegyek ugyálni ezzel. Na, jó is. Jöhetnének, csak nem viccelj senki, tesszük a ját innen Magyarországra. Állnak ide kutyát. Aj, de red! Ki ez a szar? Picsfél téglapat! Hol van a Janicek eltárs? Nem mentek? Nem neki kellett volna itt maradni? A hülye. Ja. Hova tűnt?
Lehet is elment, nem nagyon hinném. Bálint is el tud. Janicsék. Mi menjünk a Danival arra? Jó, akkor te arra, föl. Vagy erre, gyere. Na jó, megyek el, Jani. Ennyi. Erre! Francba hova tűntek ezek? Nem tudom, most már azért most nekem nem tetszik, szerintem megyek megkeresem őket. Hát biztos együtt vagy csak szórakoznak vele? Nem tudom, de fázom is, meg hát meg kéne őket, ne is csak keresni. Nem találtuk őket! Nem találtuk. Gyertek ti is vissza, nem látjuk! Vissza. Halljátok, hogy visszajönnek, ígyunk! Jó, le. Gyertek. Megszomja. Ki ez a mosogató légy? Ez az enyém öreg, ez citromvidék van benne. Hagyját! Ez nagyon erős vodka. Megbolt! Varasztpálunka. Hat körbe, igyatok! Az gyilkos! Hat körbe! Pál lesz. Anyád! Adjál nekem vizet. Agyamat megnyitotta! Igen! Jó van, gyerekek, hagyhalál, az biztos. Véres, ekkorát fingani azért. Nem én voltam! Mi az nem voltál? Lehet, hogy az ott volt. Hol van? Velem nem fog senki sem szórakozni, most Ez kiütöm. alszik! Ez is! Most kiütöm. Elkapom, ez biztos! Hé, kalapács! Úgy van! Elvigyed! Vigyed el! Na jó, én felmegyek korrod! Te megy! Én hol? Hol vagy te? Ne bújj el, ne félj! Hol vagy te? Csibész! Te! Hol vagy te, csibész? Csirkefogó! Hé! Milyen? Milyen? Mi az? Ki vagy te? 30 éve erre várok! Nem! Ha megint te vagy? Gyere vissza! Hol vagy te? Gyere vissza most! Mi a böcs van már? Mi van? Mi a ez? Gyere ide! Melyik vagy? Nem. Gyere ide! Ez ő! Fogd ki! Merre? Itt a bot! My music. My music. De fuck! My music. Ne bánj! My music. Jézusom! Ilyen! Úristen! Erre nem megy tovább az út! Ki vagy te? Nem ismersz meg? Nem! Köszönöm, de úgy érzem, ezt most megtett. Ismerős ez a város. Ich bin nämlich ein Deutscher. Wegen euch muss man mir den zweiten Weltkrieg verloren. Deswegen...